És éppen ezért Őri úrnak adom meg a szót másfél percre, aki a Külkereskedelmi Bizottság nevében beszél. Elnök asszony, 2012. február 13-án egy rendkívüli ülés keretében fogadtuk el az Európai Parlament Szociális Bizottságában a 2010-es pénzügyi évre szóló mentesítést. Abban a körben, ahol a mi kompetenciánk van, ez 4 európai ügynökséget jelent, tehát az Eurofundot, a Cedefopot, a Munkahelyi Biztonsági és Egészségvédelmi Ügynökséget, illetve a munkakörülmények javításáért szolgáló ügynökséget. Örömmel állapítottuk meg, hogy az éves beszámolók megfelelnek a december 31-i tényleges pénzügyi helyzetnek, és hogy a tárgyévben lefolytatott eljárások a pénzforgalom összhangban vannak az ügynökség pénzügyi szabályaival. Az egyébként megegyezett a véleményünk a számvevőszék véleményével. A pénzügyi beszámoló alapját képező műveletekről ugyanezt tudtuk megállapítani, és ugyanakkor fölhívtuk a figyelmet arra, hogy szorosabban együtt kéne működni a jövőbeni programok tervezésében, és üdvözöltük a bizottságnak azt a szándékát, hogy szorosabban nyomon követi a tagállamok éves beszámolóit, például az Európai Szociális Alap tekintetében külön odafigyel arra, hogy milyen hozzáadott értéket képviselnek az európai források, illetve felhívtuk a figyelmet arra, hogy a globalizációs alap tekintetében utána kéne nézni annak, hogy miért csak az 1/3-át hívták le annak az összegnek, amely rendelkezésre állt. Elég nagy vita kíséri ezt az alapot, de egészében véve azt kell mondanom, hogy elégedettek vagyunk, és ez első olyan év, amikor komoly kifogást nem kell emelnünk az ügynökségek gazdálkodásával kapcsolatban. Köszönöm szépen a szót, elnök asszony. Merci, Monsieur Eury. La parole est maintenant à Madame Haug. Köszönöm, Haug asszony kap szót 3 perc. Frau Präsidentin, vielen Dank. Tisztelt elnök asszony! Köszönöm szépen! Kedves kollégák! A Környezetvédelmi Bizottság a környezetvédelmi, közegészségügyi és egészségügyi kérdések